Boldog születésnapot, kicsi fiam! 99. június 4-e. Nem tudtam, hogy fiam születik-e. Emlékszem, épp munkába voltam a Lourdiban, 24-be toltam. Hívtak a kórházból, hogy ki akarsz jönni. Kijönni a melegből, végre megszületni. Bementem, vártam, a folyosón álltam. Idegesen sétáltam, folyton járt a lábam. Pedig, hogy te leszel, nem terveztük. Saját életünket mindenki elé helyeztük. De amikor megtudtam, hogy felénk úton vagy, onnantól csak azt vártam, hogy karomba tartsalak. Amikor kibújtál, én már ott voltam. Ahogy megláttalak, azonnal olvadtam. Szerelem volt első pillantásra, miattad néztem másképp a világra. A feladattól sem riadtam meg, pelenkáztam a kakás kis segget. Ha kellett, csináltam a kaját, próbáltam én lenni a legjobb apád. Pelenkásnak is kemény gyerek voltál, fél évesen a kiságba kapaszkodva álltál. Büszke voltam, te voltál a mindenem, tudtam, hogy ennél több nem kell én nekem. Múltak az évek, rohantak, te nőttél, a pelenkát elhagytad. Jöttek a szavak és te kitaláltál sokat. Elment egy repülőtepe, jó, azt mondtad, és az évek tovább szaladtak. Ovi jött, majd a suli, lassan letudtad. Egyszer suliból jöttél, és nekem azt mondta, karatézni akarok, nyerni kupákat sokat. Hoztalak, vittelek, versenyekre kísértelek. Ahogy küzdöttél, büszkén figyeltelek. De már felnőttél, elmúltak az évek. Nem állok melletted, de ott vagyok, ha kéred. Tudom, hogy sokszor hibáztam, nem voltam jó apád, később beláttam. Egy valami azonban sosem változik, a szeretetem felét soha nem múlik. Mert ameddig élek, te az én fiam vagy, és ugyanúgy látlak, mint a legelső nap.